hogyha már volt szó az előbb az édesanyákról, itt sajnos a zenekarban úgy néz ki, hogy itt legalábbis itt az első sor már elbúcsúzott az édesapjától. Ki előbb, ki később, hát nekünk sajnos 3 év alatt halt meg, ugye? Igen. A Leventével kezdődött, utána a Tominak, és tavaly az én édesapám halt meg. Akinek megvannak a szülei, azok nagyon-nagyon becsüljék meg. Lenne megfogni apám röszködni, még egyszer látni csak fiú szemét. Jó lenne hallgatni bölcs szavait, megfogadni minden, amit tanít. Jó lenne anyámban, ölelő hajjában, minden gyermekként vinni a világban. Jó lenne érezni vissza illatát, a fújtó arcára járványos a sor.